Az autocross és a quad bajnokság Magyarország és Csehország után egy újabb helyszínen, Szlovákiában, a Losonc és Fülek közötti cross pályán folytatódott. Az agyagos talajú domboldalban kialakított pálya és az időjárás egy évvel korábban már megtréfálta a résztvevőket, akkor ugyanis a szombat esti és a vasárnap hajnali esőzés miatt le kellett fújni a versenyt. Idén is esett az eső, ennek megfelelően a vasárnap sárdagasztással kezdődött, de szerencsére hamar felszáradt a pálya. Az autocross magyar és szlovák OB-ra, illetve zóna trófea versenyre, valamint a short track quad magyar bajnokságra összesen 89-en neveztek. A Mamut Autocross OB harmadik futamán 7 kategóriában 26 pilóta állt rajthoz. A 4000 köbcentiméter alatti szöcskéknél a bajnokságot vezető Madarász András, valamint Böhm Zoltán és Szabó Kálmán mellett az előző versenyt kihagyó, dömsödi színekben induló Tóth Sándor és Vörös Tibor is itt volt. A magyarok közül Pallak Bozsák Csaba szerepelt a legjobban az előfutamok alatt. A csehek vezető triója mögött a második sorba kvalifikálta magát. Szabó Kálmán nem jutott be a döntőbe. A szezonra nézve hogyan vágtál neki ennek a 2007-es bajnokságnak? Autót cseréltünk be, típust váltottunk, teljes csak a tanuló évet szántam erre, hogy most tanuljunk, minél előbb végezni a bajnokságban, minél több futamon elindulni, mert teljesen más a tavalyi év. Ez képest, a tavalyi autóhoz képest, nem tudom még, hogy mi lesz a vége, szeretnék a bajnoki doborba felállni az év végén, az összetettben minél előrébb persze, szóval még nem tudjuk. Szeretnénk EB futam is elindulni, ez a magyar bajnokság függvényétől fog indulni, hogy hogyan szedjük össze magunkat. Ki tudunk hagyni annyit, hogy kettő között beejtsük egy-két EB futamot. Az 1600 köbcentiméter alatti kis kategóriás, szabadon épített szöcskéknél a nagykanizsai Radák Attila a csehországi futamhoz hasonlóan több 100 kilométert tett meg azért, hogy aztán ne tudjon versenyezni. A vasárnapi első előfutamban tönkrement a Suzuki Hayabusa hajtása, ezért ezt a versenyt is idő előtt fel kellett adnia. A másik két magyar, a turkevei ifjabb Szabó Kálmán és Madarász Zoltán is sok problémával küzdött a selejtezőben. Nyírádon összecsukott egy kicsit a vázam, nem bírta. Preróbba ott kiestem, de ott is elég gyengén sikerült, helyzet gyengén szerepeltem, nem szoktam még meg ezeket a dombokat. Hát itt pedig megnél a komputerre bajlódunk egy kicsit. Ebben a géposztályban a szlovák Igor Vlasati, Péter Levkus, Mihály Dybala, valamint az osztrák Ronald Liebert került az első két sorba, a két magyarnak az utolsó sor maradt. A junioroknál a magyarokat a Béki testvérek képviselték. Nem tévedés, Martina mellett ezúttal nővére, Dóra is rajthoz állt. A szeghalmi 150 körös tesztet követően Losoncon már élesben ment a verseny. 8 éves koromban kezdtem a versenyzést, amatőr szinten, de akkor úgy nem annyira tetszett, és most újra megtetszett, és úgy gondoltam, hogy kipróbálom itt a Losoncon. A már rutinos Martina végig harcban volt a döntő elsősoros helyeiért. Az első előfutamban második lettem, a második előfutamban pedig harmadik lettem, és jók az ellenfelek. Losoncon a magyaroknak volt egy úgynevezett amatőröknek kiírt külön versenye is, amelyre 6-an neveztek. A kétkerék hajtású gépek közül kitűnt Molnár Alex összkerekes szöcskéje. Egyszer kijöttem apummal, és nagyon megtetszett. Mondtam neki, hogy szeretnék egy ilyen autót, és így elkezdtük építeni. Papracika segített, meg Miró, meg több embert itt megkérdeztem, hogy mit, hogy segítettek, és így. A 3/N kategóriában a Volkswagen motorral szerelt 1600-as szöcskéknél megint 4-en köröztek a pályán, vagyis Weber Tamás és Miklósi Rita mellett Lőrinc Csaba és Szalai Norbert is rajthoz állt. Ők itt voltak az első versenyen is, Norbi meg a Csabi. Norbi nagyon jól megy, múlt évben kezdte, Csabi múlt év előtt, ha jól emlékszem. Mindketten jól mennek, végül is most összekeresztbeverések vannak folyamatosan. Az első előfutamban én elszóltam a gumiválasztást, vártam, hogy száradjon, nem száradt meg eléggé, én csúszkáltam egy picit. A második előfutamban volt egy rossz kanyarvételen, visszacsúsztam, és a végére csak a második helyre tudtam feljönni. Meglátjuk harmadik előfutamban mi lesz, megpróbálom megnyerni, és így első választó leszek a döntőre.
A karosszériás autóknál, a 3500 köbcentiméter alattiaknál szlovák-magyar párharcokat láthattak a nézők. Jan Beckertel és társaival a két BMW-s, vagyis Kecskés Roland és Katona Márk, valamint a Szent Lőrinc versenyzője, a Skoda Fábiával induló Kalmár Attila és a Ford Escorttal rajthoz álló Csikós Elek vette fel a harcot. Csikós és Kecskés az első sorból, míg Katona a másodikból indulhatott. A 2000 köbcentiméter alattiaknál is volt egy indulónk, aki nem jutott be a döntőbe. A Béki Motorsport Ladával induló pilótája, Balogh László az előfutamok során összesítésben a 13. helyet szerezte meg. A 4000 köbcentiméter alatti motorokkal szerelt Szöcskék döntője csak a második nekifutásra volt eredményes. Az 5. körben a cseh Marek Stloukal olyan rosszul vett be egy kanyart, hogy fejre állt, így le kellett inteni és újraindítani a futamot, de már a cseh versenyző nélkül. Az új rajt sokkal jobban sikerült Pallak Bozsáknak, míg Schwabenski beragadt. Az első kör végén Vaculik mögött Pallak Bozsák, Madarász András és Vörös Tibor autózott. Schwabenski az utolsó, 9. volt. Pallak Bozsák az utolsó körig őrizte második helyét, ekkor előzte le az előre kapaszkodó Schwabenski. A zónában harmadik Pallak Bozsák mögött Vörös Tibor az 5., Madarász András pedig a 6. helyet szerezte meg. Utánuk Tóth Sándor és az utolsó körben kiálló Böhm Zoltán következett. Elgondolkoztam, amikor visszaint, megláttam a filozációt, levert a víz egyből, nem mondom, másodikra ez nem tudom. Benzin se volt benne annyi, az kétséges volt. Úgy látszik, második sem jöttem ki, mint az első. Nem, inkább úgy mondom, jobban jött ki belőle, mint az első rajtból, úgyhogy szerencsém is volt. A Divízió 3/A-ban nem sikerült elsőre befejezni a döntőt. Ennek ifjabb Szabó Kálmán örült a legkevésbé. A rajt utáni első kanyarban a turkevei versenyző kipördült, megpróbált visszajönni, de az ideális íven keresztbe állva leállt a motor, ezért le is fújták a döntőt. Szabó fekete zászlót kapott az új rajt előtt, vagyis aki miatt leállt a verseny, azt kizárták. Radák és ifjabb Szabó kiesése után így egy magyar maradt, Madarász Zoltán, aki ezzel lényegében megnyerte a magyar bajnoki futamot. A zónában a második kör után már a 4. hely is biztos volt, mert előbb az osztrák Liebert, majd a szlovák Levkus is feladni kényszerült a versenyt. Az autóval küzdöttem, nem nagyon akart menni, egyre jobban dadogott. Hát majd a következő versenyen nem szeretnénk készülni. Akkor az Attilának is jó lesz az autója, a Kálmánnak is jó lesz, ott lesz a Karcsi is remélhetőleg, úgyhogy hát ott már nehezebb lesz. De így nehezebb neki. A junioroknál mindkét béki lány bejutott a döntőbe. Martinának sikerült beékelődni a csehek közé. A második sorból rajtolva az 5. helyet szerezte meg. A motor problémával küzdködő Dórit a 9. helyen intették le. A versenyt a cseh színekben induló, egyébként orosz Vladimir Gyemkin nyerte, a szlovák Kocsi és a cseh Poszpisilik előtt. Szerintem ez egy kicsit könnyebb volt, és nekem nagyon tetszett. Hát mi volt benne a jó? Hát, hogy azért mentem utánuk, nem szakadtam le. A kizárólag magyar amatőröknek kiírt külön versenyben az összkerekes Szöcskével induló Molnár Alex megvárta, míg a többiek elrajtolnak, és csak ezután eredt a nyomukba. Az első kör után már át is vette a vezetést Miklósi Károlytól, aki lánya Rita korábbi autójával állt rajthoz. Molnár több mint fél perc előnnyel nyerte a döntőt Miklósi Károly előtt, aki az utolsó körben vette vissza a második helyet Tóth Krisztiántól. Zvara Gyula lett a harmadik, Tóth Krisztián a negyedik, míg az egyetlen hölgyversenyző, Jeges Brigitta csak 3 kört tudott teljesíteni. A Széria Volkswagen motorral szerelt MS Szöcskék versenyében megtört Weber Tamás győzelmi sorozata. Szalai Norbert már a rajt utáni első kanyarban bevágott Weber elé, majd ezt a minimális előnyt végig meg tudta őrizni a 7 kör során. A harmadik helyet Lőrinc Csaba és Miklósi Rita küzdött. A 6. kör végén a célegyenes előtt Miklósi Rita megpróbált kibújni Lőrinc mellett, de a gumifalról pattant vissza a kocsi. Lőrinc végül fél perc előnnyel végzett a dobogó 3. fokán.
nagyon jó rajtot elfogtunk, kicsit szerencsém volt itt az első kanyarban. Jobban kijöttem belőle, mert igazából nem erre a pályára, nem vizes pályára való gumi volt, ez ami fönn volt rajta, de jobban el tudtam fordítani, és hát így. Utána meg hát szűkre vettem, és nem tudott eljönni. A karosszériás autók döntőjében a szlovák Jan Becker Csikós és Kecskés mellől indulva rögtön az élre állt. Mögötte viszont ott vonatoztak a magyarok. Csikós és Kecskés mögött Katona és Kalmár volt a további sorrend. Csikóst az 5. körben Kecskés megelőzte. A szeghalmi versenyző mindent megpróbált, de egy körrel később a rajt utáni visszafordítóban a Ford Escort kicsúszott az ideális ívről. Csikós igyekezett minél előbb visszajönni, de Miroslav Poszpihás Skoda Fábiája oldalba kapta. Számára véget ért a verseny, mint ahogy Kalmár Attila motorja is idő előtt felmondta a szolgálatot. A két magyar BMW-s közül Kecskés Roland lett a legjobb, aki zóna második, míg Katona a harmadik lett. Ezen a losonci versenyen Kecskés zóna ezüstérme volt a legjobb helyezés. Elek most már kezdünk megtanulni az autót, vele még komoly harcok lesznek az idén. De igazándiból megint a szerencse nem volt teljesen mellettem a döntőben, ugyanúgy, mint a cseh versenyen. Most valami elektromos baja volt az autónak, és a kigyorsításoknál egyszerűen elkezdett durrogni, mert akkor Elek mindig meglógott egy kicsit.